Sziasztok gyerekek! Tegnap a szerelmemmel és az édesanyjával beszélgettünk éppen a konyhában. Valami karib-tengeri étel kreációt állítottam össze, és meghívtam az édesanyját is. És aztán utána valahogy a régi rendszerbeli dolgokra terelődött a szó, és elmeséltem egy élményemet, amely akkor történt, amikor még a Budapesti Nemzetközi Vásár a mai Városliget területén volt, a Városligeti tó körül, és hát nagyon szerettem a fagylalatot gyerekkoromban. Ja igen, onnan indultunk ki, hogy 360-at kaptam fodrászra, és a fodrászra költött pénz, annyi volt egy hajvágás, és volt egy hely, ahol hát ilyen tanulók vágták az embernek a haját 1,80 ér, igaz, hogy olyan volt a frizorámné foltos héna, de lett 1,80, és abból tudtam venni 3 gombócos fagyit. És akkor így elkezdődött, így ment tovább a téma a fagylalatra, hogy milyenek voltak a maszek házi fagyik, és elmeséltem, hogy hát kim voltam a Budapesti Nemzetközi Vásáron, és hát a régi rendszerben egy ilyen lelkes, lánglelkű feltaláló valami újfajta fagylalatot talált föl, és én csak annyit láttam, hogy egy bódénál, hát ugye hatalmas, hosszú sor áll, akkoriban a BMW nagy divat volt, hogy az sorba álltak, ahol mit tudom én, nejlonzacskót osztogattak, vagy egy reklámsapkát, tehát azért meg volt vadulva mindenki a nyugati cégek kiállításainál, és hát láttam, hogy ez egy sima magyar fagylalatos hely, és nagyon hosszúan áll a sor, akkoriban már ismerős volt a Carpigiani krémfagylalat, tehát voltak ilyen krémfagylalatos gépek, de hát ugye magyar alapanyagból készítették, és láttam, hogy oda van készítve a mellé egy kuka, és mindenki fogja a fagylalatot, és belenyal, és egy-két lépést megtesz, és utána kidobja a kukába, és mégis hosszú sor volt, és hát odaálltam megkérdezni azokat, akik már közel álltak a fagylalatos részhez, hogy hát tessék mondani, miért állnak ilyen sokan, hogyha látják, hogy mindenki csak megnyalja a fagylalatot és eldob. És akkor azt mondta, hogy azért, mert egy különlegességet, újfajta fagylalatot árulnak. Itt valaki kitalálta, hogy készüljön paradicsomból, illetőleg spenótból fagylalat, és hát nem csak édesen lehet a fagylalatot elkészíteni, hanem sósan is, és hát sós spenót fagyit árultak meg, paradicsomfagyit. Eszméletlen volt. És ugye mindenki látta, hogy az előző ember belenyal és kidobja, és mégis akkor a nagy sor állt. Természetesen én is beálltam a sor végére, és én is végig álltam a sort. És oda jutottam a fagylalatot, és én is belejöttem, és tényleg bűrossz volt, és én is kidobtam a kukába, képtelen voltam akármilyen nagy erőfeszítésbe került volna, hogy én azt megegyem, nem, képtelen voltam rá. És ugye ahogy én ezen úgy a múltra visszatekintve elmélkedtem, leesett a tantusz, hogy ugye több mindent le lehet ebből vezetni, hogy milyen korlátolt az ember, hogy nem tanul a másiknak a hibáján, és hiába, hogy mindenki eszi, és mindenki kidobja a 2 nyalás után, mégis az ember odaáll a sorba, hanem én arra jöttem rá, hogy minden élményt az embernek magának kell megszerezni. Úgy a pozitívat, úgy a negatív élményt, és az ember a lelke mélyén áhítozik mindkettőre, a lelke mélyén az isteni szikra van, amelyik ugye nem tesz különbséget jó és rossz között, Isten felhozza napját jóra, rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak, és bizony nincs ebben semmi rendkívüli, hogy mindenki sorban állt, mert mindenkinek magának kellett megtapasztalni, és igazából
a minden egyes felismerésre az embernek meg kell belülről élnie, méghozzá a saját megtapasztalásai által. Ugye a nagy iskolák azt mondják, hogy kétféle tanítás, kétféle tanulási módszer van. Az egyik, hogy tanulunk és fölismerjük a magasabb igazságokat, és a másik a szenvedve tanulás iskolája vagy útja, hiszen hát a boldogságon keresztül is tudunk tanulni, de sokkal maradandóbb nyomot hagy az ember lelkében a szenvedés, és hogy a saját tapasztalatokon való tanulásnak az útja. Én azt mondom, hogy könyvből nem lehet megtanulni, se úszni, se biciklizni. El lehet olvasni egy hosszú könyvet, én is próbáltam egyet sikungozni könyvből. El lehet olvasni egy könyvet, ki lehet próbálni az ottani gyakorlatokat, lehet így a levegőbe mozdulatokat tenni, mintha úsznánk, lehet a lábunkkal pedálozni, és elképzelni, hogy milyen az, hogy a biciklit hajtjuk, vagy egy széken ülve. Föl kell ülni a biciklire, botladozni kell, jobbra dőlni, balra dőlni, míg az ember megtalálja az egyenest. Annak idején úgy tanultam meg úszni, hogy egy idősebb lány belelökött a vízbe, és ott én is ottan csak pacsáltam, és kiderült, hogy egész ügyesen tudok, hát nem fulladtam bele a vízbe. Tehát az ember akkor elgondolkozik, hogy van-e létjogosultsága bármilyen szellemi tanításnak és bármilyen szellemi tanítónak. Van létjogosultsága, mert végül is a szellemi tanító jelképezheti azt a hosszú sort, amelyik ott állt a fagylaltozó előtt, amelyik fölkeltette a kíváncsiságomat, hogy én is hát kívánjam meg, vagy legyek kíváncsi, és én is próbáljam megszerezni azt az élményt, de igazából megszerezni mindenkinek minden tudást és minden beavatást magának kell. Nem lehet elspórolni, és most már csak röviden utalnék a prédikátornak a hétvégi vasárnapi előadására a Vidám vasárnapban, amiben azt mondta, hogy a helyettesítő áldozat, hogy helyettünk folyt a vér, meg az a vér hullik az emberekre. Nem lehet senki helyett, lehet tanítani, lehet példát mutatni áldozatosan, és nagyon sokat lehet segíteni ezáltal az embereken, mert föl lehet kelteni bennük a kíváncsiságot és a vágyat, a megnyílás az Isten felé és a magasabb erők felé való megnyílás iránt, de megtenni mindenkinek magának kell a lépést. Nincsen se helyettesítő áldozat, se helyettesítő tanulás, se helyettesítő tanulás. Így, ha nagyon tárgyalagos akarunk lenni, akkor ennek a filmnek is az értelme csak annyi, hogy elgondolkozunk rajta, de megtapasztalni ezt mindenkinek magának kell, és rájönni, és mindenkinek magának kell. Hello gyerekek, sziasztok!